Sziasztok srácok, ez itt egy Free Fire videó lesz, és megmutatom nektek, hogy hogyan kell ehhez csatolni ilyen könnyen. Először is training, és megtanultam, hogy hogyan kell már, megnéztem a videót, és megtudtam, hogy kell beállítani. És az MP40-nel lehet legjobban megmutatni meg a ezertel, szerintem. És ide jössz, akkor elég könnyen headshot. Várjátok. Mert nemrég tanultam, és nekem is nem szokott ilyen elsőkre menni, tehát például ide lősz, ugye, akkor nem találod el az embert, ezt figyeljetek, és átállítani ilyen full controllal át állítva, és ide lősz, akkor átállítod ezt ilyen középsőre, akkor feljebb visztek, akkor de akkor nagyon nehezen lehet. És szerintem erre. És ezt kapcsoljuk ki. Na. Így. De ennyi lesz a hadi. Bemegyünk egy kicsit trainingbe. És akkor megnézzük, hogy itt van. Kill. Triple kill. Nem hagynak harcolni a másik emberre, mert oldalról leszed. Hülye gyerekek. Mit fekszelek ott? De például nem látok senkit. Mindegy, akkor mutassunk valakinek egy headit. És már így megtanultuk alá nagyjából. Például most nem sikerült. Miért? Mi nem találja el, srácok? Még a testét tanálja valami ezt találni. Ez szép. Hátul elröltek. Na srácok, szóval azt akarom mutatni nektek, hogy ezt állítsátok be, és találsátok, és sokszor van hely. És most így van a sensitivity, azt lejjebb is veszem egy kicsit. Ilyen 90-esre vesszük, és többi nekem most így van. Térjek ez a beállítás, akkor nyugodtan beállíthatja. Egyébként, na most így megy nekem egy kicsit jobban is. Úgy. Na, akit érdekes, srácok, ez a beállítás, akkor nyugodtan beállíthatja a videót. És még annyit szerettem volna mondani, hogy ez a kalapács is szar. Ezt nézzétek. Mármint jó sebez, tehát jó sebez, csak azt után, amikor lövök magamnak, ilyen falazok, lövök minden, de ebben még egyszerre csapnak hátulról, és ha ebben egyszer felbetalálsz, azt nézd, akkor szóval egyből meghalsz. Közel vagy hozzá, de nem mihez egyből meghalsz. Nagyon hátulról is tud lőni, és ez zavar engem, ez szar kalapácsba. Nem szoktam használni, nem bok használni ezt a szart. Szóval inkább ezeket Ebből a dezivel amúgy közelről lehet így jó ebbiket lőni. Na,
Sziasztok srácok! Ez volt a videó, akinek tetszett, az nyomjon egy lájkot, és iratkozzon fel, hogy milyen tartalmakat legyenek, az írja meg kommentbe. Sziasztok srácok!